Máté! Igen! Szép! Ez az! Ez az, neked kell kezdeni! Szűken zártan, végre fél! Szép! Így van. Ez az! Hajrá, Máté! Közel a csípőd, hogy csak nincsbe van! Jó? Elvesztett az egyensúlyt! Elvesztett az egyensúlyt! Fönn a kéz! Ez az! Zártan, Máté, maradj szembe! Szép! Bal, jó! Így van! Ez az! Kezdjél kézzel, és arra jön alá! Szép! Gyerünk, Máté! Most szép! Igen! Ez az, és kész! Szép! Jó, maradj közel a csípőből! Úgy van! 1 perc, Máté! Ne menj hátra, mert akkor van tere ütni! Maradj rajta! Szép! Maradj benn, mert jön a tér! Úgy van! Szép! Hajrá, Máté! Ez az! Most nyomjad! 45! Ne menj hátra, maradj benn! Állj meg! Úgy, üssél! Szép! Hajrá, Máté! Gyerünk, Máté, csinálj! Máté! Szép! Gyere úgy! Ez az! Ez az! Igen! Ez az! Jó! Neki nézd! Nagyon szép! 20! 20! Ez az, Máté, végre így! Nagyon jó! Maradj, ne menj hátra, ne jönni fog! Ez az! Menjél! Jó! 10 másodperc, még van! Jó! Na, Máté! Faszomat csinálta az első menet.